Az orvosi várótermek bizonytalansággal és feszültséggel teli légkörét senkinek nem kell bemutatni. A várakozók kénytelenek egymást figyelni, az érkezési sorrendet fejben tartani, de még így is mindennaposok a konfliktusok. Orvosi oldalról rengeteg energiát emészt fel kezelni a vitákat, az időpontra érkezetteket, betartatni a rendelési időt és válaszolni a telefonokra. ...2013-ban azzal a céllal hoztuk létre az Erudium orvosi betegirányító rendszert, hogy ezekre a problémákra egyetlen rendszer keretében nyújtsunk integrált megoldást. Az Erudiumban a páciensek egyéni azonosítókártyával rendelkeznek. A kártya kódja és a tajszámuk segítségével lehetőségük van a rendszer weboldalán az orvos által foglalhatónak megjelölt időpontok közül válogatni, és a szabad helyekre időpontot foglalni. A páciensek internetes időpont foglalásának köszönhetően a rendelőben ritkábban csörög a telefon, sőt, igény esetén a telefonos időpontfoglalást teljesen át is tudjuk vállalni. A váróterembe érkező pácienseket egy érintőképernyős terminál fogadja, amelyen mindenkinek be kell jelentkeznie. A betegek első alkalommal tajszámuk segítségével, vagy egyszerűen nevüket beírva kerülhetnek be a várólistába. Külön lista tartozik az orvosi és az asszisztensi ellátáshoz, igény esetén további ellátások is definiálhatók. A visszatérő pácienseket egyetlen mozdulattal, kártyájuk leolvasásával azonosítja a terminál, és amennyiben van előre foglalt időpontjuk, azt azonnal fel is kínálja. Csökkent látó vagy fogyatékkal élő páciensek számára speciális kártya biztosítja az esélyegyenlőséget. A várakozási listákat a rendszer automatikusan karbantartja, figyelve az időpontra érkezett betegekre. A várakozók számára a terminál fölé kihelyezett nagyképernyős televízión betegoktató anyagokat, szórakoztató rövidfilmeket és reklámokat vetítünk, míg a háttérben kellemes halkzene szól. A várakozást a terminál által szolgáltatott vezeték nélküli internet hozzáférés teheti még kellemesebbé. Az orvos és az asszisztens számítógépén a betegirányító modul webböngészőből elérhető, a következő páciens szólítása egyetlen kattintással történhet. A hívott páciens neve megjelenik a várótermi monitoron, illetve egy gépi hang be is olvassa azt. Háziorvosi ellátásra következik Gyarmati Ilona. Opcionálisan rendelhető szolgáltatás segítségével akár a rendelő ajtaja is távolról vezérelhető. A páciens szólítását követően a váróteremben megjelenik a várólista, ezzel mindig aktuális tájékoztatást nyújtva a többi várakozó számára. Az azonosítókártyával rendelkező páciensek a rendszer weboldalán bejelentkezve bármikor megtekinthetik az aktuális, anonimizált várólistát, akár okostelefonról is. Ugyanitt számos részletes statisztika érhető el a várakozási időkről, mely információk tükrében a betegek rugalmasan időzíthetik az orvoslátogatást a rendelési idő kevésbé terhelt időszakaira. Az Erudium bevezetése után a váróterembe béke és nyugalom költözik. A páciensek kényelmesen foglalhatnak előre időpontot, de az időpont nélküli várakozóknak sem kell egymást figyelniük, és teljesen megszűnnek az ellátási sorrenddel kapcsolatos konfliktusok. A várakozással töltött idő gyorsabban eltelik, és végre az orvos és nővér is valóban feladataira koncentrálhat. Az Erudiumot a magyar orvosi praxisok igényeinek figyelembevételével fejlesztettük ki, és pénzügyi konstrukciónkat is úgy kínáljuk, hogy azt minden magyar orvos megengedhesse magának, sőt, a reklámokon keresztül akár rendszeres bevételhez is juthat. Reméljük, hogy hamarosan az önrendelőjében is az Erudium rendszer fogadja a pácienseket. További információkért kérjük látogasson el az erudium.hu weboldalra.